Csumisztó, a mai videóban Minecraftozni fogok. Hehe. Ugye milyen komoly? Először is nézzétek meg a szép hátteremet. Ezt a kecót, ezt én építettem. Na ja. Tehát egy játékos mód. Aztán itt a kastély. Aztán ja. Az közben rántott húst teszek. Mindenkinek jó étvágyat. Rántott hús. Ja. Hashtag idegrohamú. Mondom máshogy. Hallod, Denis? Veszel nekem egy gamer PC-t, mert ez nem bírja a videókat. De én figyelsz, hogy megoldom, hogy távozzon innen? Anyád. Te vagy a legprofibb Fortnite-os. Ide. Jó, volt. De mi? Hát mi? Itt sétálok. Leesek. És ide kerül. Na, és most, hogy megy a videó, most megfogom videóbeállítások, csánkok, a békos segge alá húzzuk, aztán... Az milyen a békos segge? Látod, ez csak el. Lássátok, milyen jó a gépem. Videókhoz le kell húzni mindent. Ja, olyan minőségű. Már lesz a szar. Kell váltani. Így. Nem, így. Nem. Nem, meglőtték az ágyunkat. Majdnem beborultam a nyálvi felé. Azon nem borultam. Meg lehúztam a rákba a csánkot, azt még meg mindent, azt így is 3 FPS-en van. Befették a falat, de ezt elrontották, meg most kéne építeni. Na, lássátok, én építettem ezt a kecót. Vannak ugye hordók, bejött az ajtón 2 lámpa. Anyádnak lagja mi? Kemence. Amúgy néztem vissza a videókat, és szerintem ti most lófaszt láttuk, de az pont el. Na, itt egy tévé, itt egy ágy. És mi volt, nem láttuk semmit. A saját érdeketekben küldhettek nekem egy gamer PC-t. Összesen összedobhattok egyre pénzt. Ja. Bukó, így bebújjuk a nagyobb. Várjál, mert most nekem is laggol, nem csak nektek. Jó. Aztán most itt egy ilyen, tudod, ahova így leülsz, azt teszed a rántott húst. Mi ennek a neve, te kutya? Ahol leülsz és eszed a rántott. Na, azt elfelejtettem, hogy kreatívba vagyok, azt kiütöttem a fél éget. Jó. Na, miért is voltam kreatívba? Hoppá, visszajött a gyomorbetegségem. Így. Megesítőre szokják a poszterre, mi a véleményed? Az, hogy itt egy virág, ott is egy...
Be van rakva ez a minőségi szar. Gondolom most is lássátok, nem laggol egyáltalán. Ja, itt a tryhard, vagy mi ez? Kemonce? Biztos, tehát itt egy olyan. Egy hűsütő. Itt egy ilyen, tudja rá. És minden olyan kreatívba. Annyi mindent ütök ki, hogy inkább át váltok túlélőbe. Ja. Aztán ilyen nagyon biztonságos ez a korlát. Ezen nem szabad kiesni. Nem az, hogy kiugrok. Átsétálok fölötte néha. Mint például most. Itt egy ilyen próbálbokor. Ja. Amit hogyha leszedek kb. 4x60. Mi? 4x jön plusz egy pár. Ja, szépen magunk. Plusz itt a steak. Itt a sült steak. Kussolj már! Itt a nyers steak. Itt a rózsás bokros. Amit mindjárt szájba vágni. Itt a TNT. Ezt nem is hiszem, csak hogy bevívjuk valamit mutatni. Itt egy ilyen búzafarmos geci. Vagy mi? Azt ezt még fel fogom teríteni. Ja. Megtanultam szépen építeni. Ja, mi? Nem YouTube-ról lopom. Na, az mit jelent a YouTube? Amire a videó. Ja, én is. Mindegy. Aztán itt egy ilyen sütő. Belestem egy kicsit a tűzbe, ami minden. Aztán itt egy ilyen, mi a faszom ennek a neve? XP farm. Jobban be kell védeni. Mármint, hogy denevér farm, mert kurródott az a kutya geci. Jami. Aztán ja. Ez nem kell. Aztán itt. Aztán itt van 1, 2, 3, 4, 5 tehén geci. Ja. Ja, itt ilyen búzafarmos. Igen, ami ki van taposva, ami nem kapok agyfasz. Itt körbe van így ásózva, tudja a rákom milyen neve. Itt van 2 rózsa, az biztos. Plusz egy rózsa, az. Forgalmazkor még jó, hogy lesz. Aztán miért hoztam TNT-t? Azért, mert itt ez egy ilyen nagyon komoly parkour. Be kell ugrani. Jaj, már! Aztán átváltok szemlélőbe, hogy lássátok, hogy ezek alatt sok redstone fákja van. Ja, nagyon profi építés vagyok. És hogyha lerakok anyád, hogyha lerakok egy TNT-t, az egyikkel durra, vagy mit durra robban, és ezzel nem tudom, játék. Mi? Amúgy jó ötlet robbangatni TNT-t, hogyha alapból is van kb. 5 FPS-em. Hát na mindegy. Ez már megtörtént. Na igen, ezt a ládát kínni. Ez milyen enchant van? Sújtás, erős, nyolás, hatékonyság, önjavítás. Ja. A hardon van bányászási sebesség. Ja, bányászási hatékonyság. Tudod a rák. Ja, gondolom a pókáló gyorsabban szeret. Na és hogyha ben... Csodálatos! És hogyha nyitom ezt a szart, akkor van egy kardom, ugye annak is raktam be, sújtás 5, erő 5, zsákmányolás 3, hatékonyság 5, önjavítás. Van egy balta, ami sújtás 5, önjavítás. Van egy cigony, ami földelés 4, hűség 3, aztán pors, hatékonyság 5, önjavítás.
Aztán egy csiba vassisat, ami bukósisakként szolgál, ezt is soha nem veszem fel, mert én BMW-s mindig is veszélyesen éltem, és ezért azt direkt leraktam, hogy legyen egy dísznek, hogy soha ne vegyem fel. Mi baj van? Emi? Tralalero, tralalesz. Tralalero. Na, ide most bejövök, átváltok kreatívba. Igen, aztán veszek ki pár steaket. Anyád. Tralalero, tralal. Szarom ember. Amúgy mindent csak vettem ki. Ezt látom? Na, hát ezt majd nem mondjuk ki. Látom, van a számom. Ezt oda levág. Amúgy mondjuk, hogy nem szépen építek. Amúgy, ha tényleg szépen építek, az azt jelenti, hogy YouTube-ról csalta, hogyha csúnya az építményem, az meg azt jelenti, hogy lusta voltam. Tehát, ja. Aztán most, ja. Aztán most még egy rántott hús. Jó, itt vagy. Nem tudom, mikor voltál. Bonita. Én meg pofán foghatja. Köszi. Ez nagyon az kacsába. Amúgy ez a lépcső, ez jó öreg, és hogyha este te itt alszol, és nagymamád megy a lépcsőn, a fejedre fog szakadni, de hagyjuk. Jó éjszakát mindenkinek. Mi? Én azt mondom, hogy a te. Amúgy, hogyha lesz jogsim, azt kirakom YouTube-ra, és... Jó. Ja, tényleg. Na, és leírásban ott lesz, hogy az e-mailem, és rám lehet majd írni persze, hogy Turbo adtok nekem, mert a Turbo az nagyon jó cucc, és ja. És majd ezt kifizetem, egy videót megnézhetsz tőle, és kész. Az egész jó fizetség, na? Hát, szerintem is. Usson, mint a promó ideje. És most iratkozzál föl erre a szép úriemberre, és lájkoljad be a videót, meg iratkozzál fel a alap rapperre, meg a IRL csatornámra, csak arra még nem tudtok rákeresni, ezért mondom, hogy írjátok be. Eskü most keresek rá, én fejből tudom. Ja. Nagybetűvel K, Evin, nagybetűvel I, nagybetűvel R, nagybetűvel kisbetűvel. Na, ja. Arra is iratkozzatok fel. Azt ja. És rám is. Nem hallottatok semmit? Igen, rám is.
Ja, tehát, ja. Róla iratkozzatok le, rám iratkozzatok fel mindegyik csatornámra, hogy láthassatok még ilyen 5 pixeles videókat, mert úgy laggol. Meg 2 pixelnek tudok. Nekem még egész jó. De néztem már vissza a videót. Képzeld, nekem még egész jó, Denis, de néztem már vissza a videót, és Láttam én is. maradjunk annyiba, hogy azok rosszabbak. Hűha, lehetséges. Mi van itt már neked? Hát a faszomat. Van még ettem. Tralala. Csaj. Ez még ott van. Akkor megyek neki, hogy Ja. Nem bírjátok leírni a kedvenc brainrotokat, mert no comment. Már láttatok engem, és a YouTube nem engedi, mert kis többszli vagyok, ugyebár. Az, ja, de hogyha mégis engedi a kommentet, akkor írjátok le a kedvenc brainrotokat. És az ugye valaki, és nem tudja, hogy mi. Mondjam, trippiso mismo papá flipa. Cappuccino assassino! Pone campalabu, trippi troppi és patapir. Normaal. Matteo, Cappuccino, vagy cappuccino, nem tudom ma, Sigma Pondarin, che videos testa, Sigma con testa, Sigma Scossi, Arma, meg tudja, hogy milyen videózok léteznek, de én ennyit dolgozok. Még a kedvencet. Olyan, hogy zérlet nyelven beszél. Nekem mindenki anyukája elmondta, hogy zérlet nyelven beszél. Ja, és neked melyik a kedvencet ciga? Nekem? Nem, bazd meg a repülő. Jó volt hozzá. Nekem. Tehát cappuccino assassino. Megijedtetek, hallottam. Na, hány órás? Én meg annyira, hogy kiléptél majdnem a Minecraft. Nem, ki. 18 perces idáig a videó, itt ez tökéletes idáig. Lesz az 5 órás, Jami. 5 óráig beszélek itt a brainrotokról, meg amikor annyit hazaér, akkor mondom, kérek kaját, hagyjál, ide kíván. Most láttam indul el egy darab. Amúgy aki itt lakik a környéken, az tudja, hogy hol lakok, ugyebár, gondolom. Azzal találkozunk a parkba egyszer, tudjátok mikor? Hát, ez minimum nyáron fog kikerülni szerintem az a videó. Tehát, június 9-én, nem? Akkor nem ültem. Június 8-án, ja. Aztán bandaháborút indítunk. Mi ez? Bandaháború. Aztán, hogyha kijön valaki az ellenségeink közül, akkor azt fogjuk, megtámadjuk és megöljük. Csatlakozok, én is szeretek halni. És
hogyha valakinek kell kaja, annak, Ilyen maga. annak jó kannibálságot. Ja, úgy. Látja? Én meg egy profi vagyok amúgy. Tehát, hogyha izé lesz, box, és nagy box lesz, de olyan nagy box, hogy fájni fog. Inkább mondd már fontosabb, hogy lakunk. És akkor talán tudnák, hogy melyik faluban lakunk, és legalább arra vennének ki, hanem egy abban, mint a... Szerintem, na, hát az jön, aki tudja, hogy hun vagyok. Na, aztán olyan Honda háború lesz, hogy laggolok. Tudom, 12 000 blokkot. Mennyit? 12 000. Hát mi? Bedrock. És hogyha most azt mondom, csak úgy dísznek. Aztán most beírom, hogy 2 pont air, aztán eltüntetem. Aztán itt lesz egy kráter. Kráter! Aztán ez a grass block kell nekem, és ennyi. És ja! És olyan bombaháború lesz, mindenki meg fog halni. Még ők is. Kivéve mi. Igen, én nem fogok tapozni. Hoppá, kicsit cukros lett a pár.